Sziasztok, én vagyok Bűnik21, és mi mondjuk a Gamer Boys, és ez itt egy Team Fortress 2 trollkodás. Én most itt megláttam egy snipert, és nagyon... Kettő! Ott van egy Demoman is! Demoman is a spy! Boj! Nagyon nagy! Basztus! Ne, remélem nem vett észre. Jó, most jön vissza. Oh, az mi volt? Ne! Óvatosan. Megöltek. Találtam egy másik kempert, remélem nem fog meghalni, de leszették megint előlem. Meg is találtam a legújabb áldozatomat. Egy sniper. Surprise, motherfucker. Oj! És az mi? Ott egy totem. Az de nagy. A screenshot! Fú, jó, nagy aprítás van. Az ne! Ne! Meg lesz. Ne! Mi az a diabetikus szelet? Remélem ugye segít. Megy fel az életem? Ne! Ez a trollkodós. Még szellem is megöl? Basszus, hülye lag. Na szóval. Kergete, idióta. Meglepetés. Ja, ha. Hopp, jó. Meglepi. Az mi? Hogy oda tettem? Na erről is készül lesz screenshot. Fú, már csak fél perc és befoglalják a pirosok, az nem jó, gyorsan kéne valamit csinálni. Oh my gosh. Jó, ott egy scout, és... És nem áll, hogy nem... ez micsoda? Hol van egy... Az a sunyi! Azt a... Oh my gosh! Azt hogy öltem meg? Hoppá, én vagyok Boss Crackon, és hátba akarom szúrni Boss Crackont. Ez nem nagyon trollkodás, de én úgy érzem, hogy mégis. Csak le ne szedd előlem. És leszettem! Boss Crackont én voltam boss. Ott egy... Headshot! Oh my gosh! Ezért kijár egy taunt. Hello! Az mi? Muki Lava 07. Na jó, ezt most megbosszulom. Most megyek pont oda. Picit barátkozom vele. Szevasz. Egyáltalán nem vagyok gyanús, ne aggódj. Idióta! Az mi? Na jó. Hát ezen egy picit el fogok szórakozni. Jó, lelököm ezt az idiótát. Ne, esd le! Na, ez a beszéd! Köszönjük szépen a figyelmet, ez lett volna a Team Fortress 2 funny moment, vicces pillanatok. Én Bűnik21 voltam, sziasztok! És egy...